A tényállás szerint egy házaspár 2013 és 2014 között különféle márkás, közismert és népszerű mosószerek hamisításával foglalkozott. Az előállított, az eredetire megtévesztően hasonló mosószereket ismeretlen, laikus vásárlók részére árusították. A hamis mosószerek előállításához szükséges alapanyagokat, flakonokat, vegyi anyagokat és címkéket a férj szerezte be, amíg felesége személyesen felügyelte a munkát és az értékesítésben is részt vett, a többi bárlott az ő alkalmazásukban dolgozott. Iparjogvédelmi jogok megsértésének büntette miatt a Nyíregyházi Járásbíróság 2016. október 14-én kihirdetett ítéletét a Nyíregyházi Törvényszék megváltoztatta. A hét vádlott összesen több mint 1,3 millió forintos pénzbüntetést kapott. Az első és harmadrendű vádlott tekintetében az előzetes fogvatartásban töltött időt a törvényszék beszámítja a szabadságvesztés büntetésébe. Elsőrendű, másodrendű is. Harmadrendű vádlottak részére engedélyezett egyenlő összegű részletfizetés első részletének kezdő időpontja 2018. január 10. Az elsőfokú eljárásban felmerő bűnügyi költségből ötödrendű vádlott köteles megfizetni külön 117.475 forint, hatodrendű vádlott 26.500 forint, elsőrendű, másodrendű vádlottak egyetemlegesen kötelesek megfizetni 69.050 forint, első, harmadrendű vádlottak egyetemlegesen kötelesek megfizetni 65.583 forint, harmadrendű és negyedrendű vádlottak egyetemlegesen 94.760 forint, valamennyi vádlott egyetemlegesen köteles megfizetni 945.888 forint bűnügyi költséget a gazdasági hivatal felhívásától számított 15 napon belül. Ezeken túlmenően a másodfokú eljárás során a harmad és negyedrendű vádlottakat egyetemlegesen terhelő 17.500 forint, ötödrendű vádlottnál 15.875 forint, hatodrendű vádlottnál pedig 12.500 forint bűnügyi költség merült fel.